Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket a csatornámon. Nézzünk bele a kártyákba. Mit üzennek a szerelembe a kártyák te neked? Arról van a szó, nézd a lélektársad, nagyon-nagyon gondolatban van, méghozzá a levéllel kapcsolatos, hogy mit írjon, ne írjon, szeretni a bőséget elérni, teljesen bele van betegedve, gondoskodik ezen is. Azt látom tényleg, hogy attól fél, hogy valami tévesen vagy hamisan cselekszik, vagy van valami hamisság itt a háttérben, és ő szeretné tényleg ezt a szerencsét elérni, és úgy látom, hogy erre vágyik, ez a vágya. Ez a vágya tényleg, hogy elérje ezt a komoly kapcsolatot veled, és te vagy neki a lélektársa. Hát, nagyon vágyik te rád, igen, igen, nagyon vágyik te rád, nagyon szomorú, és nagyon nagy transformációban, most egy nagyon nagy változási szakaszban van jelenleg. Ezt jelentik a kártyák. No, nézzünk bele. Nézzünk bele, mit jelentenek még a kártyák. Mit mondanak? Hát igen, mondom, hogy szomorú a komoly kapcsolat véget, úgy látom ezt az egészet, és transformálódik most jelenleg. Rakjuk ki a kártyákat. Elnézést kérek, kirakjuk a kártyákat, elnézést kérek. Hát itt vagytok, közösen vagytok, minden itt ez jön ki. Ó, nézzétek, egy kártya bekeveredett ide. Hát ezt megnézhessük, mégis ez is egy üzenet. Mit üzennek ezek a kártyák neked? Hát úgy látom, hogy nézzétek, csak négy kártya kimaradt, ez játszi a fő szerepet. Jó, remélem, hogy várjatok csak egy pillanat. Felemeljük, így le, jó lesz így. Hogy lássátok a kártyáimat. Így most látjátok, igen. Szóval arról van a szó, hogyha itt megnézzük, hogy még hiányérzet van. Lehet, hogy nem hisz a hűségedbe. Ajándék lenne, hogyha tényleg valami üzenetet küldenétek egymásnak mind a ketten. Lehet, hogy nem hisz abba, hogy te hű leszel, te hozzá. Az is lehet, vagy az, hogy elhagyod. Szóval ezzel van neki gondja. Nézzünk bele, ez a kártya, ez egy másik pakliből jött be ide, és ez azt mutatja tényleg, hogy de a jég meg fog törni alattatok, úgy látom, hogy, teljesen ki elolvad, ez pozitív fog lenni. Te nézed őt, de úgy látod, hogy hát igen, ő transformálódik meg minden nagyon, és látod te is, hogy elég beteges ez az egész helyzet, és úgy látod, hogy tényleg te nagyon szeretnél egy komoly kapcsolatot, nem pedig ilyen betegeset, hanem most már várod, hogy vagy igen, vagy nem. A hátteredbe itten, a tudatalattidban itt van a nagy féltékenység, szeretnéd ezt a biztonság érzést, ezt az állandóságot megkapni, azt szeretnéd élni. Ő téged szintén féltékenynek néz, szintén ide néz az otthonba, hogy ő is szeretne veled egy tartós kapcsolatot, egy megérkezést az otthonba. A tudatalattiában le van betegedve, transformálódik. Ő nagyon szeretnél a komoly kapcsolatot. Szóval, mit látok? Hát azt látom a lelki oldalon, hogy ő téged nagyon, de nagyon, de nagyon szeret. Itt van ő, és szeretne egy váratlan örömet neked okozni, vagy valamit létrehozni, és ezen mérgelődik még, ezen szerencsétlennek érzi magát, mert úgy érzi már, elveszített tégedet, és úgy érzi, hogy van neki valami ellenség. Az ellenség az egy másik egyéniséget is szimbolizálhat, egy másik férfit, vagy egy másik partnert, vagy ott valakit a környezetedben. És mit látok itt? Te is valójában szomorú vagy, úgy látom, hogy szomorú vagy, de vágyol még, vagy van még reményed, és nagyon szeretnéd, hogy ez a hamis időszak, vagy ez, amilyen nem olyan jó sikerült, hogy átmenjél rajta, arra vágysz, hogy megtaláld a szerencsédet itten, hogy megtaláld tényleg a szerencsédet itten, és akkor itt a bőség, valójában is itt a levél. Szóval akkor fogod a levelet megkapni, mint lélektársnő,
hogyha ebből a szomorú érzésből kilépsz, hogyha ebből a kételkedésből, hogy valami hamisan alakult, kilépsz, akkor fogod elérni tényleg eztet a, akkor fogod elérni eztet a, igen, hogy, hogy levelet kap valójában, igen. És hogy alakul ez tovább? Hát úgy alakul tovább, hogy a gondolatban, mind a ketten szeretnétek egy egyensúlyt létrehozni, hogy, hogy egy alapon legyetek, igen, hogy ne legyen az egyik följebb a másiknál. Ezt szeretnétek mind a ketten elérni. Valójában az új kezdetet, hogy valami végleg beindulhasson itt közöttetek, és azt látom szintén, hogy meginduljon itt közöttetek ez az út, elnézést, és erre vártok, hogy tele örömmel, hogy nyilvánosan ezt megéljétek, mert most teljesen veszteségbe vagytok, úgy érzitek. Neked itt a sorsvonalon, nézd csak itt a szerencse, és nézd csak itt van az öröm, szintén ő vele. Hát akkor nagyon jó fog ez sikerülni szerintem, és azt látom tényleg, hogy hát nem érgelődj semmin, úgy látom, hogy nem lesz semmi hamis, és úgy látom, hogy itt van közöttetek, valójában itt van közöttetek az egyensúly. Na most mit látok őnála? Hó, hát mit látok őnála? Őnála látom, hogy nyilvánosan indul minden, úgy látom, nyilvánosan beindul minden, itt a pénz, szóval itt a bőség, itt van minden. Váratlan öröm jön irányodba, nézd csak. Hát... úgy látom, hogy ő is úgy érzi, hogy nem vagytok még egy szinten, de arra vágyik, te rád vágyik valójában, hogy egy szinten legyetek, mert ő nagyon boldogtalan. Ha megnézem őtet, nézd, bele van betegedve, téged lát, itt a szerencse, itt a bőség, te nálad, és arra vágyik valójában, és úgy látom, hogy te rólad álmodik ő, csak te rólad álmodik, és teljesen boldogtalan mérgelődik, és szeretné ezt az egészet pozitív irányba átváltoztatni, hogy minden jóra váljon, minden pozitív irányba változzon. Nézzünk, húzzunk egy-egy kártyát még, hogy mi a lelkétek leckéje, egyet neked, egyet neki ebből a kártyából. Hát neki az a transformációt, igen, és neked mi köt össze benneteket? Hát, hogy határozatlanok vagytok mind a ketten, és azt mondja kártya, hogy én az intuíciómra hallgatok mind a kettőtöknek. Neki az jött be a halál, az azt jelenti a transformáció. Én megtanulom, hogy minden, aminek vége van, az egy új kezdet egy az egyben, és neked pedig a kitartás, én tudom, hogy mindent létre tudok hozni, amit én a saját magamnak kitűzök. Ez volt az üzenet, neked remélem tetszett, ha tetszett, találkozunk legközelebb, szintén iratkozz fel a csatornára. Köszönöm te neked, legyen szép napod, szia, Valéria!